El Józsefet azzal gyanúsítja a rendőrség, hogy a hétvégén megölte Király Tamást. A Blick információi szerint a divattervezőt egy selyemsállal folytották meg otthonában. Állítólag szexuális bűncselekmény történt. Erre utal, hogy félmeztelen volt és az a testhelyzet is, ahogy megtalálták. Nem beszámítható, egy 4 éves aggyal rendelkezik, ez meg van állapítva orvosilag is. De attól függetlenül ő is tudta ezt itt még úgy néha, mikor nem drogozik, vagy valami, igaz-e? Már drog alatt is volt. Nagybátyja szerint a fővárosban lobok értékesítéséből és prostitúcióból tartotta el magát. Tény és valóság, hogy ő már régóta együtt volt ebben a fiúval, szerintem ismerte is, mert szerintem éltek ilyen közös életet. A fiú is azok megöltek állítólag. Szerintem nem egyedül csinálta ezt, ketten is voltak benne általában, mert érdekes volt, hogy az ürge is jóba volt ahol az illetővel. Megint kibeszélem a bandit, mert azt sokta ide, hát nem ezekkel a szakadékot a lényeg, hogy minek kell ezzel foglalkozni, valahogy így finoman fogalmazva. Na most én azt gondolom, hogy vannak az olyan politikailag nem korrekt témák, amelyek hozzátartoznak a mindennapi életünkhöz, és nem illik róluk beszélni. Én mondom, tegnap jöttem meg, és interneten persze tájékozottam, és tudtam, hogy mi történt. Felhívtam egy Király Tamás egy barátját, akire tudtam, hogy közeli barátok, nem abban az értelemben, igen, hanem barátok voltak. És nagyon érdekes dolgot mondottam, amiről egyszerűen nem illik beszélni. Azt mondja, hogy két dolog van. Az egyik, hogy nagyon rosszul tűrte, hogy megöregedett, és azt mondja, a mi fajtánk nagyon rosszul tűri az öregedést, hogy már nem szép és nem kívánatos. A másik, hogy anyagi problémái voltak, és akkor mondtam, hogy... Esetleg nem tudná valaki, nyugodtan kimondhatod, úgyis szívesen. Igen, úgyis, homoszexuális. Igen, homoszexuális volt. Na mindegy, és akkor persze még föltettem azt a kérdést, ami különösen ma reggel volt indokolt, mert mutatták a filmen, hogy hogyan vettek kújlemonyatot és tenyérlenyomatot erről az emberről. Ez egy ápolatlan, kulturálatlan kéz volt, aminek a puszta látványa is hány inget keltett. De tegnap én ezt még nem láttam, amikor hazajöttem és fölhívtam ezt az ismerőst, mert egyszerűen nem értettem, hogy egy ilyen típus azt mondja, most mondom, megöregedett, kiégett, nem volt elég pénze. De mondom, ezzel az emberrel, azt mondja, a szükségtörvényt bont. Na most ezek azok a dolgok, amikről nem illik beszélni, és nem beszélünk róla, de nem tudjuk, hogy a homoszexuálisok 60 fölött hogy élik meg az öregedést, a magányt, a pénztelenséget. De hát ez egykori sikerül. Nem homoszexuálisan de. Fog. Miért? Ez miért minden embernél az öregség, a pénztelenség? De. Nem. Higgy a Henriknek. Ez egy olyan megközelítés, ami szerintem teljesen legitim, amit ő mond. Figyelj, mondok egy példát neked. Volt egy műsorom, amiben Szerzel Endre volt a vendégem. És az volt a kérdés, hogy Angliában és Magyarországon anyáknál csináltak felmérést, hogyha tudná, hogy homoszexuális lesz a baba, vagy az lesz a nemi orientáció a gyereknek, elvetetnie, amíg lehet. És Magyarországon 80%-valány az anyáknak azt mondta, hogy elvetetné, és alig 1-2%-kal kevesebb volt Angliában. És azt mondja Szerzel, hát ez döbbenetes, és hát miért? Hát mondom, valószínűleg nem akartak rossz sorsot a gyereküknek, boldogtalanságot. Mire gondolok? Hát mondom arra, hogy nekem azt mondta egy homoszexuális filmrendező, hogy az lesz a legszörnyűbb, hogy egyedül öregen meghalni. És akkor aztán így mutogattak nekem, és kiderült, hogy rajtam kívül mindenki tudta, hogy a Szerzel Endre fia homoszexuális. És én ezt nem tudtam. És attól is tartottam, hogy ez provokációnak fogja fel. Majd 2 hét múlva a fiú és Szerzel kiállt a kamera elé, és felvállalta Szerzel, hogy imádja, szereti a fiát ezzel együtt. És a fiú is felvállalta, egyébként azt hiszem ő is színházi rendező. Tehát itt most nem titkot árultam el, hanem azt, hogy mennyire nem tudunk kezdeni az ilyen idióta, politikailag nem korrekt tabu témáinkkal, meg mit tudom én, és félünk tőle. Egy másik vetülete a dolognak, hogy mikor megkaptam, hogy milyen hírekkel foglalkozunk ma itt, akkor nyilvánvalóan megpróbáltam utána nézni, hogy mikor jelent meg utoljára Király Tamásról más vonatkozású hír, és nem is tudom elmondani. Hát ilyen több, nem tudom, 10 évvel ezelőtt, vagy 2-3 évvel ezelőtt volt egy valami kis tévériport. Pedig ő valamikor tényleg egy
itthon is. Mindmáig az egyik legnagyobb művész a szakma szerint. Na de a ruha csinálás művészetének egy egészen kimagasló embere. Minden a divattervezésnek van egy speciális, hát performance jellegű valamiféle... Igen, és hadd mondjam el azt is, hogy amikor azt mondjuk, hogy nehezére esik a mi fajtánknak megöregedni, akkor itt tegyük bele a művészt is. Tehát, hogy egy ünnepelt, igenis sztár, aki Magyarországon világszínvonalat képviselt, a feledésben merült az utóbbi években. Nem Magyarország, talán nem Magyarország. Igen, de ő akkor is. Tehát, hogy az is ugyanúgy hiányozhatott. Tehát, hogy a fizikai közelség, melegség, érintés hiánya egyik oldalon, és másik oldalon pedig az az üresség, amit egy művész érez, hogyha nem csinálhatja azt, ami neki az élete. Egy valamiről nem is beszéltünk. Miért ölte meg ez a kanálisból jött, állítólag még drogozó, állítólag drogos alkoholista, hajléktalan alkoholista, és egy szexjáték közben folytogatásos, volt. Igen. Ez a Carradine, jól mondom, de nem, nevű de nem, amerikai színész. De nem rabolta ki, amennyire tudom. De vitt el értékeket, vitt el értékeket. Itt a komódon lehetett. Jó, nézzük a következőt.